nagyon sok betegen van, aki szó szerint azt mondja, hogy apám anyám megmondta, takarítónő lesz belőle, lányom is arra is alkalmatlan leszel. És sajnos ezt tanulta meg. Van egy könyv, amit úgy hívnak, hogy Öröklött sors. Nekem a véleményem az, hogy a könyv címe rossz. Tanult sors van. Az ember megtanulja azt a sorsot, hogy ő ne menjen el vizsgázni, ne végezze el az iskolákat, ne legyen sikeres ember, mert ezt táplálták bele. Azt táplálták bele, hogy hiába csinálsz bármit, hiába vagy jó, adott esetben hiába vagy rossz, ugyanúgy meg fognak verni, mert a verés nem a viselkedésedtől függ, hanem az apád alkohol szintjén. Aki egy ilyen környezetben nőtt föl, az egy olyan belső fájdalommal él, amely tűrhetetlen, amely aztán különböző szerek fogyasztására sarkolja. Vagy különböző szenvedélyekbe, játékszenvedélybe, ami elvonja a figyelmét a világ szörnyűségei elől, mert ő szörnyűnek éli meg ezt a világot. Az egész kérdéskörre egy 90-es évek végén végzett vizsgálat mutatott rá, ott 17 ezer embert kérdeztek meg 10 kérdéssel. Nevezetesen gyakran vagy nagyon gyakran vertéke, nagyon gyakran vagy gyakran ordibáltak vele, megalázták, lealázták, amit mondtam az előbb, takarítónő lesz belőled. Szexuálisan bántalmazták 18 éves kor előtt, nálánál 5 évvel idősebb ember. Elhanyagolták oly módon, hogy nem kapott eleget enni fizikai, vagy koszos ruhába kellett járnia. Elhanyagolták oly módon, hogy senki nem törődött vele. 5 kérdés vonatkozik a szülőkre, elváltak-e? Az eredeti felitti kérdés úgy szólt, hogy az apja verte az édesanyját, a WHO-nak a kérdőjével, amivel most dolgozunk, az már sokkal demokratikusabb, verték egymást a szülők. Volt-e a családban depressziós vagy elmebeteg, alkoholista vagy szerhasználó, volt-e valaki börtönben? Ugye sokszor van, hogy ezekre a bántalmazásokra nem emlékszik, amivel magát bántalmazták, de emlékszik arra, hogy vagy tudja azt, hogy a szülei elváltak, stb. Amikor ezt felfedeztem, akkor ugyanígy újjal tettem fel a betegeknek a kérdéseket, akik itt szerhasználóként jöttek hozzám, és mindenkinek rutinszerűen nagyon sok tényező. Nem egy, sok tényező. Egyszerre volt, hogy elhanyagolták, bántalmazták, szexuálisan bántalmazták, elváltak a szülei, apja alkoholista. Mondjuk ez a leggyakoribb. Volt nemrég egy hölgy, kérdeztem, mert szoktam ilyen laza kérdéseket feltenni, hogy mi az élet története. Szüleim elváltak, nevelőapám megerőszakolt. Nyilvánvaló, hogy már a pszichés feldolgozáson túl van, hogy ezt így el tudta mondani. A legtöbb ember egyébként ugye ezekről élete végéig hallgat. Nem szoktak arról az emberek beszélni, ha csak orvosnál meg nem kérdezik, vagy egy kérdőjében meg nem kérdezik, hogy bántalmazták, hogy volt úgy, hogy egy hétére bezárták úgy otthonra, hogy nem volt eleget ennie kisgyerekként, 10 évesen. Furcsa módon ugye, akiket bántanak a szülei, azok nem a szüleit nem fogják szeretni, hanem saját magukat. Ez egy roppant érdekes, de roppant általános dolog, hogy magukat hibáztatják a szülei kóros viselkedése miatt. Biztos miattam van az, hogy ők elváltak, miattam van az, hogy bántanak, miattam van az, hogy ők ordibálnak egymásra, biztos én voltam rossz. Van egy furcsa dolog, ez a figyelemhiányos, hiperaktív zavar, ami teljesen rosszul értelmez a mai világ. Ugye ezek a gyerekek, ezek figyelnek az ajtócsapódásra, hogy ez most az ajtócsapódott be, vagy anyám kapott egy pofont, utána ugye én is fogok kapni. Az ordibálás az a szomszédból jött, vagy az apám ordibál anyámmal. Sokkal jobban figyelnek ezekre a külső neszekre, mert az életben maradásuk, a testi épségük múlik azon, hogy ezeket helyesen tudják-e értelmezni. Az én gyerekeim, hogyha hazamegyek, kitörődik vele, ő most játszik, ő most tanul, ő most filmet néz, bármi. Nem törődnek azzal, hogy én megjöttem, mert nem érdekes, ő biztonságban van. Ezek a gyerekek nincsenek biztonságban. Persze, hogy hiperaktív, mert fölkapja a fejét, hogy mi történik. Nagyon figyel, sokkal jobban figyel, mint mi, csak másra, mint amire mi szeretnénk.
Ez a lelki világ, ami kialakul ezekben az emberekben, amit tompít egy szerhasználat, ami elvonja ebből a szörnyű világból, és valahol ezekkel kezdtem el jó pár évvel ezelőtt foglalkozni, és azt gondolom ma, hogy elég sok mindent megértettem. Most jelenleg az utolsó, mert volt egy első generációs kérdő, most egy második generációs kérdővel dolgozunk, ahol nagyon sok mindenre rákérdezünk, az alvás zavartól a depressziós skálán át, a naponta vagy gyakori hányás, hasmenés, váltakozása, székrekedése. Nagyon sok testi tünet van, ami halmozottan fordul elő azokban az emberekben, akiknek a gyermekkora nem volt rendben. És nyugdíjas koráig elkíséri az embert a depresszió, ezek a negatív életélmények okozta negatív pszichés vonatkozások, a rizikó magatartások. Az, hogy ő nem félti az életét, ugye normális ember nem. Nagyon élesen kijött a bántalmazás, a partner bántalmazása. Ő is bántalmazza sokkal gyakrabban a partnerét, és őt is gyakrabban bántalmazza a partnere, mint a negatív gyermekkori élményekkel nem rendelkező emberek. Most a következő generációs kérdésben egyébként megpróbálunk rámenni a védő tényezőkre. Mi az, amit egy gyermek lelkét meg tudja védeni a kóros szülőkkel szemben? Ugye furcsa gyereket megvédeni a szajász szüleitől, de igenis létezik, és ez legtöbbször egy olyan felnőtt, akihez oda tud fordulni, aki példakép tud lenni, aki rendszeres érzelmi támogatásba részesíti, akinek el tudja mondani az apróságokat a gyermek, akihez el tudja mondani, hogy ez a bajom, az a bajom, ez történt velem, az történt velem. És végül is az lenne a cél, hogy ezt egy társadalmi mozgalommá tegyük, hogy figyeljünk egymásra, figyeljünk egymás gyerekeire, figyeljünk arra, hogy pozitív élete legyen, hogy megtapasztalhassa azt, hogy miben sikeres, miben tud, hol van az ő tehetsége. Ugye nagyon sok emberben van tehetség valami, sikeres, lehet, hogy sikeres teniszező lenne, csak soká nem kapott teniszütőt a kezébe. Tehát, hogy mindenkinek, igen, most virtuálisan adjunk teniszütőt a kezébe, adjunk matek példákat megoldani, álljon ki énekelni, és itt tovább tanulja meg, hogy ő neki hol van a tehetsége, és azt gondolom, hogy a társadalom összfeladata az, hogy a gyerekekben, a következő generációban felfedezzük a tehetséget.